Tisztalappal. Ciao Patti! %5 lett a medem. Neked? Itt ha rámész a listába, akkor kiírja. Nekem is 5. Nekem is 5. Aha. Nem probléma, gyerek. Külön jót tesznek. Új para jelenség. Megvárom, még kimennek a dörtik. Menjél, hogyha akarsz. Á, nem. Megnézzük a fejre állított disznót. Kimegy a két alfa, alpin. Még egy alpin. És ki a másik alpin, te? Nem tudom. Pifta meg... Magic, ja? Magic átült, igen. Átpuposkodott oda. Kell a konstruktőri, mi? Igen, valószínű, hogy ez így meg is lesz nekik. De hogy is. Pifta azért elég erős. Majd. Sok van még hátra, majd oda csapom vízolni, nem úgy. Nem sztorozunk. Örülök, ha a harmadik hely meg lesz a konstruktőri. Na! Yeah. Okay guys, everyone be aware the car's ready to go. Közben nézd már, hogy a törés mind van, ha még nem jössz ki, légy szíves. Kijöttem én is. Ja jó, oké. Na gyerünk. Meg oké.
Mennyit jött ez oda? 33-4. Te? 33-1. Jó, de következő. A 6. 9. vagyok. Pont nem látlak. Ugye kiesett? Magic? Nem tudom, mert? Kiírta? Tényleg? Aha. Végre valami jó hír. Less than one lap of fuel left now. The tank's pretty much empty. Egyet nyomni kell valamit. Ez így karcsú. Nézem a race director, de... Aha, terminal damage. Ja, Magic kiesett. Mi történhetett? DNF. Hát, sajnáljuk, jó katona volt. Na, indulás következő. Annyi az idő. Kimegyek. Mivel mész ki? Ezzel a gumival, vagy úgy? Nem, nem, újabb. 33.4. All clear the garage, please. Cars ready to leave. Mikor mi a fasznak tartalékoltunk a Q1-be? Muszáj bejutni a Q3-ba, tehát muszáj. Legalább még egy 3-10-et hozni kéne. De nem hiszem, hogy be tudok most nézni 32-be, de hát ha. És úgyis ki fog még jönni mindenki, tehát muszáj javítani. Az előbb nem tudtam rendesen gumit melegíteni, mert az egyik merga előttem piszkoskodott. Na. We've only got 2 laps of fuel left.
Kétszer éltem a falhoz, geci. Elbaszok kétszer. Istenem, Istenem. Szép volt. Maradtam tizedik, basszus. Maradtál, de lejavítottál, úgyhogy akkor se 2.15 én benne hagytam, úgyhogy nem előztelek volna meg. Pifta, a Borgián van kint, úgyhogy más meg már nem veszélyes lehet. Hát de Borgian még megcsinálhatja. Jó, elrontotta a hosszú egyenes előtti ráfordítót. Kurva gyenge kör, gyerekek. Ha csak nem 0-0-ás szárnyal megy. Azért mondom, hogy ez egy kurva gyenge kör volt valami. Jó, te bent vagy, Lali. Nyomod. Na. Maradunk így, Zoli, így fogunk indulni szerintem. Á, nyerj, próbálj meg előre. Hát mindenképpen, persze. Na, vagy jövök mindjárt. Oké.
Nem, de a 20 szerintem már jó lesz. De 14. Gyere, szép. Elgyernek meg akkor. Most fel. Gyere. Fel. Hol? Megnézi. Nem ez nem. Hát, ehetünk ideget is, és akkor majd megesszük volna a vízét. Már nem vicsünk a konyhába nagyon. Ja? Meg mi itt a karasztalomban? Hát még egy kicsit főzzek már csak kóstolni. És föltevettem nagyon egyébként. Na, baktáló. Csók-csók. Jó, az kezdésnek. Azok be kell kapcsolni a légkondit.
Na, az okosok nem tartalékoltak gumita. Itt vagy, Lavi? Aha, itt vagyok. A gyors körön vagy? Nem, most mentem egy használtat. Azért azt láttam. Csak mondom, Hogy nézd meg legyen a... egy delta. Aha, a Gerzson, Ekos, Kurama, a nagy karatésok a Q1-be a piros gumival. Na, Hát itt 2 kör nem fér bele. nem, abszolút nem. Mármint, hogy már most se. Tehát, hogy most rögtön kimegyek, aztán annyi. Utána már nincs idő bejönni még egyre. Igen. Ja, meg különben a használt gumi is itt nem túl jó szerepel. Szerintem. Ja, úgyhogy akkor fölrakjuk a izét. Q3-as gumit. Benyát lenyomjuk. Fézer indul mögöllem, már rettegek. És azt hiszem, hogy pont belső oldalról indulok, mert a páros oldal a külső. Igen. 1-2-2. Hájjaj, ezek piros gumik voltak bizony. Dénes, Deutscheti és én mentünk szerintem használtat. Aha. Viszont Deutscheti így is a középső szektor. Hát szerintem odavág. Hát akkor alacsony szárnyakkal megy. Szerintem odavágott te is azért. A 32-be be tudsz nézni, ha nagyon Hát, reméljük. összejön. Még utána bazeg felvételiztetnem kell este 8-kor. De szép az. Igen. Vasárnap este 8-kor, gyerekek. Most megy ki este 6-ra, ment ki az egyik munkavállaló területre, megnézni a melót, mondtad neki 8 után tudunk beszélni, hogy mi a meglátása. Addig oda se. Hát ez biztos, hogy nem. Na, guruljunk. Nyomod. Még csak a boxból. Az idők alapján az 5. helyre nagyon jó lehet. Még akár a 4-re is. Ott valaki eldobta valamelyik aszton. Aston? Ekos nem, az biztos. Deutschat is -e. Ekos feljött a 4. helyre.
Szép kör volt. Hát esély nem lett volna időre se. Már a 8-ra se. 1.32.3, tehát ez még fél másodperc lesz. Igen. De egy hát, ha vagy 5-en kiesnek, az pontot szerzünk. Ez az. Hát nézzük azt a buzi mintát. Hát de gyerekek. Kurama! Hát mit javult a csávó? Igen. Tempóba, egy körösbe legalábbis. Nem egyszerű. Kirúgták a postától? Biztos, hogy ennyi ideje van gyakorolni, hogy mi a fasz? Nem tudom. Na mindegy, konzisztensen kell menni, az a lényeg. Ez egy nagyon érdekes futam lesz. A rettegés foka volt egy ilyen műsor, nem? Igen. Hát abszolút nem. Itt tényleg az esélytelenek nyugalmával gurulok ki, úgyhogy... 2 másodperc. 2. Safety car lesz, nem tudom. Az mindig van. Ad nekem 2 lágyat és egy közepeset. Vagy egy közepes és egy kemény. Csak két lágy, egy közepes, az mennyit? Mennyit? 40-19. Aha. Az meg 40-17. Nekem 40-15-öt ír a sárga-fehérre. Az, Érdekes. azért, mert neked ugye nem... Ja, hát de te is kopott gumin vagy. Nem, hát ilyen Érdekes. van egy újunk, ez újan megyünk. Nem kopottan, kopott majd, hogyha esetleg föl kellene erre rakni. Aha. De egy újunk van, tehát ez most az új. Na mindegy, hát meden indulunk aztán. Aj, lesz valahogy. De Azt szólni mondja, hogyha kezd... véletlen rányomtak, mert elszaladok most dolgok. Hogy szóljak, ha elmész mosdóba? Telefonon? Jó estét, halló. Szia, Szeli! Halli. Mi újság? Minden stabil. Az a lényeg. A legfontosabb. Tegnap néztem, nagyon stabil versenyt nyomtak a goldosok. Nagyon korrektül ment mindenki. Igen, amúgy. Úgy aránylag jó volt. Nekem tetszett, amúgy kicsit bántam, hogy volt kb. 15 másodpercem eldönteni, hogy milyen gumira váltsak, és én gyakoroltam egyedül GP-be, és mentem a lágyon én 10-11 köröket. Aztán mégis nem volt tököm meghúzni. Tehát, hogyha meghúzom, akkor más lett volna a végeredmény. Ne bánd! Szerintem teljesen jót mentetek. Teljesen jót mentetek. Igen, aránylag jó volt. Ali, szia, De Feli. ott volt bennem az, hogy tudod, azért a második helyről elkezdeni az ST után, és utána azért mégiscsak a 6. lettem. Mögöttünk mindenki más medre tudott váltani, mi meg vagy a keményre, vagy alá. Aha. A Roli járt jól egyedül, mert ő ugye keményen indult, nyilván egyből fölraktam mellett, meg is nyerte a versenyt, úgyhogy egyszer eldobta előttem. Na Igen. mindegy, hát ennyi Ez volt benne. Így van, ez így jött ki. Na majd megmutatja a Silver, hogy kell ezért menni visszafutamon. Hogy kell itt Las Vegasban közlekedni, úgy igazán, nem? Nálunk tényleg nem volt semmi amúgy, nem történt egy komolyabb dolog. Láttam, hogy a Psycho-nak nagyon fájt az, hogy neki nagyon szar volt ez a verseny, és mindenkit megóvott, akit lehetett. Jó, telivágta, de mindegy. Tehát azt Szeli, hogy felvezető körön ki milyen tempót diktál egy felvezető körön, azt nem korlátoztuk be soha. Persze, hát meg igen, mert ha valóságban van ez a probléma, akkor értem, mert ugye az elsőnek lehűl a gumi, amire odaér a többi. De nálunk nem úgy működik, mert beállsz, és azon a hőmérsékleten marad, amire te fölmenni. Így van, pontosan. Ebben nem lehet belekötni, de hát az élő fába is belekötött. Nagyon fájt neki ez az a 14. hely, vagy 13. nem is tudom, annyidik.
Nem majd most. Nem Zoli, majd megmutatjuk, hogy kell. Ne, imádsz, mondom, én már erőgtem magamat. Fordított disznós pályát, érted? Ez- Pont azt mondtam a Lajnak délelőtt, hogy ha túléltek mindent, ha elkerültök mindent, akkor itt nagyon erős pontszerzések lehetnek amúgy. Igen. De olyanok is hibázni fognak, akik amúgy nem szoktak. Hát az a baj, ez a mondat lehet, hogy ránk is igaz. Egyébként nem nagyon szoktunk. Nyilván benne van sajnos. Hát ez nagyon Nem, hát nagyon. az e-sportolók is elmondják, hogy ez a legnehezebb pálya a játékban. És ezt szerintem én is alá tudom írni, mert a legtöbbet erre a pályára gyakoroltam, mert nem ment egészen szombat 2 óráig nem ment ez a pálya. Nem, tényleg nehéz. Nehéz. Stabilan Meg hát, hogy ismeretlen, érted? Igen. Semmi tapadás nincs, sehol. Érdekes. Hát én nem is tudom, hogy tudtatok azzal a szárnya menni. Hát én följebb dobtam a szárnyakat, mert ezzel a második kanyarban, hát én félgázon is kiment a segge a DLS előtt, tehát Elmondom neked, Lali, én mentem a legmagasabb szárnyal a boltba. Kb. 11-9. Az egyik legmagasabb szár. Hát volt csak itt 10 héttel meg. az a szín. 16-15-tel megyek. De hát itt a Amúgy hátsó is egyenes az probléma. borzasztó. Tehát hogyha előtted megy valaki, kurva mindegy mennyivel mész magasabb szárnya leerőzött. De én úgy tudom, hogy mivel köztetek van Gázson, és a Gázson meg pont az ellenkezője, hogy valami 8-5-tel megy, és akkor miért mondott nekem, hogy valami brutális. Mondom, ember, hogy fordulsz el az első kanyar? Igen, lehet, hogy sehogy, majd látjuk. Lehet, mert így a... De rajtad álljon meg. Ne, igen. Conditions look stable at the moment. No rain currently expected. Hát ez... Keményen nevetséges lesz, vagy nevetségesen kemény, nem tudjuk, de nem sokra mint... Az 5. körnél egyszerűen elmegy az autó, mintha olyan döntenének a pályára. 5 kör, és úgy De csúszkál. ugyanez volt Kuba is. Az a döntött Nem kurva... próbáltad, Igen? nem próbáltad a dipit visszavenni 55-re 5 kör után? Hogy 60-on van hátul most. jobban viselkedj. Aha. Azért kérdezem, hogy 60-on nem próbáltad meg visszavenni 55-re, hogy kicsit stabilabb legyen. Vagy nem stabilabb úgy neked? Hogyha alacsonyabb? Szerintem így stabilabb, nem? Ahogy érzed, Zoli. Nem tudom, én 57 volt nekem a fékrem, és 55 a dipin, úgy mentem. De hát Aha. teljesen más nyári. Igen. Meg minden más vezetési kiúsztok ebben minden. Hogyne, persze. Ha? 95 fokos. Maradjatok ki a bulibból. Maradjatok ki a igyekszünk. bulibból, azt kívánom. Tegyen Igyekszünk. Zoli, nem tudom, ez a 5. futam, vagy 6. 6-ból vagy 4 buliban biztos benne volt. Önkéntelenül. Nem Így kerestem. van, ez a rossz helyen. Na, Hunjuk, sok sikert. hunjuk be a szemünket, azt úgy faladozom. Igen, lemútolom magam egy kicsit. Nyomjátok. Oké. Okay, incredible parking there. Nice one. That's going to give you the edge if you can get a good launch as the race starts.
Stay alert for threats around you. Itt vagyunk? Jaj, nyomjuk. Szép tiszta volt rajta. Nekosz nagyon jön. Nem fogom tudni feltartani. Ő alacsonyabb szálló is, mint szerint. Igen, el is fogom engedni. Bármit nem engedem el, csak ez nem az én versenyem. Okay, you're in the top 10. Hopp, figyelj, Zoli, figyelj! Bazd meg, a kurva élet faszába! Isten verje meg! Kibe mentél vele? Volt Satiba. Bazzeg alig bírtam elrántani. Basszus. Kösz, hogy szóltál. Ja. Azt a kurva, bazd meg. Az kemény volt. Ajjajjaj. Ezek meg adogatják, kurva kilépett, X-es. Mi a faszom? Adogatják vissza egymásnak a helyet, Gerzson, Kuroma. Kurva életbe. 12 szekes deltátok van, az komoly. Eldobta előtted, hogy valaki neki ment, hogy... Igen, baleset volt előttem, és... Izé volt. Lassítottam. De nem tudtam, mert ott is jobb oldalon is volt autó, mindenhol. Jobb oldalon én voltam, bazd meg. Bocs, igen. Hát jó, hát nem viccelj. Jó, de tudtam volna, akkor Zoli neki tudod. Igen, Hogy gyerkőzik nekem. Mert ez a két pöcső csinálta most ezt a deltát, kurva az Gerzson, mert ugye gondolom valamelyik illegált kapott. Igen, valószínű, igen. Rohadt életben. De sajnálom velük. Ki kellett volna menni, bazd meg, keményért. Kurva életben, ki kellett volna menni keményért. Hát, még korai lett volna Zoli. Nem ment volna végig, nem ment volna végig. Nem, szerintem. nem, de úgyis lesz még egy. Ja, csak hogy kész akkor. Csak akkor meg újra felrakni egy közepeset, és... Ja, igen, értem, mit mondod. Nem baj, jó vagy ott szerintem Zoli most. Jobb itt neked előre hátul a Phaser van, meg a Magic. Meg a G-Tomi. Phaser mellett összeadott elején a G-Tomival. És... Dojcsati kiesett? Persze, hát neki mentem neki. Igen. De ő kivel balhézott össze? Hát lehet, hogy csak megcsúszott érted abba a kanyarba, nem tudni. Aha. Majd látjuk, ha óvás lesz, akkor megóvja biztos. De bazdmeg azért, mert egy kanyar, egy dugott kanyarba valaki keresztbe van fordulva, azt meg kibaszott, esik ki. Mindegy, nem hiszem, hogy az alapja lehet egy óvásnak, én nem gondolnám. Ez szerintem a tipikus versenyban esetleg az esete. Én is úgy persze, hát nincs, hogy gondolnám. nem lehet mit csinálni igazából. Mint Szájhó megóvta öcsi bácsit. Ja, igen. Gyerekeket. Jarba, és rázárt a bokóra, Igen. amire neki a szárnya. Nakó megcsúszott, és ugye belassult, ezért én hátulról neki ment. Ja. Hát nem, azon csodálkozik, Gati nem írta oda, a gyerekek, ne hülyeskedjetek el. Ez ugyanilyen volt, mint tavaly a Bahrein. Az előző szezonban, hogy a dobtetőn ott volt egy autó, és nem tudtam kikerülni érted ott is. Hát igen, ez fáj a legjobban, mert tétlen vagy. Igen. Ha elrontod el magadnak hibázol, akkor megint más, Persze. mint így. Hát mint nálunk volt gyakorláson Kepler.
50 métert versenyeztem kb. Úgyhogy nem én voltam a hibás. Az Ardai Zoli még a Adólevi előttem összeadtak, és itt ahol most a Zoli jár, az egész kanyarba, itt belül ment a fal mellett, a rajt után. Belül ott a zöld fal mellett, és elém baszódtak be a falba, és én meg területtem őket. Mondom, hogy kurva, 50 métert nem tudtam versenyezni. Hát ez van. A felvételt állítom, mert ugyanazt teszem, mint ez. De te nem estél ki, ugye Lali? Hát dehogy nem. Te is kiestél? Hát persze. Én azt hittem, hogy te nem estél ki, csak dolgozattél. Dehogy is, hát fölment a cockpitbe, kaptam a bal első. Ardai Zolik becsatlakozik. Miért csatlakozik Ardai Zolik? Hova csatlakozott be? Hát ide, lobbiba. Kiírta. Hát az marha fasz a gyerekek. Az nem jó. Az nem jó, mert akkor tud információt adni az izéknek. A többieknek. Ja, Írjál már Szeli, mint nem korrekt. hogy lépjen ki a lobbyból, mert ez így nem faszol. Admin, jogod. Na, ki fog venni a safety car szerintem. Safety car in this lap. Safety car in this lap. Let's make sure those tyres are up to temperature. Remember, there's no overtaking until the timing line. Stay in position until the green flags. Bazd meg egy alpány! But officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful. Újra safety car? Jaja. Nem. Zoli amúgy a közvetítőbe ment be a kérdőjéhez valamiért, nem tudom pontosan miért. Okay, clear. Hát de miért lép a lobbyba? Hát de a lobbyban attól még benne van Eli. Érted? Tehát a spectator tudja kattingatni az embereket. Igen, de nem a tézerékkel van, hanem a közvetít, most itt az a két közvetít. Ja. De lehet, kicsit hogy- találtatjuk. Hát vagy már nem ért vissza. Hopp, itt valaki összetört. Ki volt ott? Márton. Safety? Let's use overtake and burn off some of this energy. Nem, mert csak bukótérbe ment. Jó, feltartom a mezőnyt. Jaja. Egyszerűen jövök. Alig tud elfordulni ez az alacsony szárnyalgás ott.
kurva anyádat. Megcsúszott. De csúszik, bazd meg, a kurva anyát, de csúszik ez a takony. Nem bírok benn maradni a... DRS has been enabled. DRS is now enabled. Hát azért kicsiben nem jössz be, öreg. Ezt tudni. Kiritálja ott. Marci bukta. Tiszta kiesett. Ezért volt az Zoli, ezért volt az a vágás. Zoli félremetett, hogy úgy csinálja ezt a kanyar. Ezt az egyet. Igen, magasabb szárnyán egyszerű bevenni azt a kanyar. Okay, we lost the position. Trying to keep focus. Bazd meg a DNS gyerekek, milyen szárnyal megy ez az ember, te. Hát... Én itt csak néző leszek. De hogy is jó lesz ez, Zoli, dobogó lesz. Figyeld meg. Áh, Sima. Car in front is a sima liba. De, 1 second. ördög a végén. Ezt meglátjuk. Valaki Ilyen kiesett, valami. De nem. de valaki kiesett egy Alfa At the moment, Tauri. the car behind is lapping faster than us by around a second a lap. Két, amit látom a... Green flag. Itt a boxba. A Fatauri meg Borgian. De nem esett ki, csak visszaesett. Írt nekem Mati. Azt írt, hogy Marci meg Kurama befették a kanyart, ő is beléjük ment. Aha. Nyomod. Úgy volt. Hát csak értelmetlen volt, tehát elnyomtam az elsőmet. Ho! Megcsúszott az autó. Igen, most kell kijönni, kereket cserélni. Ki kell jönni, kereket cserélni, nincs mesebb azért, nem megy tovább. Magic oda néz. Jézus Isten.
El is mennek ketten, bazd. Megyünk ezt. Hihetetlen. Ilyen alacsony szárnyal mennek. Okay, go, go, go! That stop was slower than we ideally wanted to see. Pontszerző helyen vagyok, gyerekek. Hihetetlen. See these tyres through to the end now. Azt jól lépett a mezőnytől. Igen, ezt most érzi nagyon. Hát, Kivettük előle a féket, a T-bencét. az az igazság, hogy már ráfért, amilyen szar szezonja volt. Phaser kijött? Nem, Timi. Timi jött. Okay, so the gap to the car ahead, 22.2 seconds. Speedbe. Ura ma is a pitbe. We're starting to catch the car in front, but we need to look after the tyres. We won't be making another pit stop. Most úgy érzem magam, mint az előző szezonban, a bronzligában. Itt körözgetünk 10-12-en. Most majd kiesett 4-ben. A 11-en vagy pöcsögödik. Majdnem Hát jó érzed.
Na, megvan az overmint. Az első. A másikban a boxban befelé is kap. Mintha úgy láttam volna. Tényleg? Akkor vigyázni kell. Igen, basszus. igen. Ja igen, persze, mert ugye Phaser bejött mellettem. Ó. És... Bejött Igen, balról, igen, és nem át- tudtam átadom bemenni. oldalát. Igen. Jó van. Akkor vigyázzunk rá most már. Bazd meg. Nice move. Good Kézzel job. megnézem a csapatból. Akkor az jön még egyszer. Nem keményen indul? Ja, és ki jött az első safety car-nál. Az lehet igazad van. Erről csatáznak, urama. Készüljünk a sárga gumira? Hát olyan kapitál régen, úgyhogy megdagadnak a pöcsöt elől. Ezt tudom, de bedobja, nem dobja. And gap to the car in front is 3.7 seconds. Látod? Mondtam neked, de akkor lásson, hogy Phaser belül fordul kis éve. Most is ott akart beszúrni. Come on, you can win that place back. De hülye vagyok, bazd meg, Zeli. Na. Hát most kellett volna terelni. Mert hogy a szabályos. Igen.
Hát még ilyen unalmas verseny, gyerekek. Még 3 nem álltak ki elő, Zoli. Tényleg? Ja. Hát Így csak van, tudod. Dénes Gerző, de Magic még jön. Nagyon elhúzták, már nagyon lassúak elő, úgyhogy mögé fognak vissza. Simán persze, hát ott Dénes most jön. Főleg, ha nem rakom kűresbe az autót meg. Gyerekek? Nem, hát ezt a pályát meg kellett volna ismerni. Okay, gap ahead is 13.1 seconds. Dénes megint pirosra jött ki. You're increasing the gap to the car behind Hát by simán 2 kibírja. seconds per lap. Keep it up. Hát úristen. Nem is nullát szállni ott, hanem... Magic, mekkora amatőr hiba, te jó Isten! Na, Hát speeding the pit lane, érted? ötszeg. De már múltkor is szóltunk neki, hogy ember kapcsolod már be. Hát nem, hát ez jó. Érted? Francián ugyanúgy beszokták fizetni. De hát nem értem. Tehát a szabályok lehetővé teszik, hogy be legyen kapcsolva. Hát nekünk csak jó, érted? Kapcsoltak. Ezek egymás mellett mennek, gyerekek. Mi lesz Szabó, nem? Mellember ízíthatja a féket. Ervel. Magic meg Dénes. Azok megküzdenek, gyerekek. Ujjaj. Na majd most a 2-0-0-át szállni. Üssed! Tolnak! Te mit csinálod? Valaki bejön. Zoli jött vissza. Újraindult a DC-n. Gerzsó már itt is van a lágyban. Itt van a lágyon, igen. Kihúzta a lágyig. A Gürlen Borgi kijött. Na ezek még ott... Hogyan vannak ott gyerekek? Ezek megcsinálnak egy esztét még így utoljára, nem mi? Hát még... Magic Pilser Dénes. Hát Magicnek van egy összeke, ez a biztos eddig. De Kuramának van egy 10 teker, nem? Mind, Amit hozott magát. Ja? Azt nem tudom.
De, De, bizony. én úgy tudom. Az jó nekünk, Zoli. Messze van. Annyira nincsen. Ez mind akkor lenne jó, ha lenne egy eszé. Tehát már csúszik a gumi, bazd meg, de mint a takony. De akkor is ki kell bírni ezt a 6 kört. Most kéne egy FP amúgy, esküszöm. Ja. Mi lenne itt a végén? Éhező fiadala. Igen. A rettegés foka. Phaser elengedte Magic-et? Ezt nem hiszem. Mert menj, mint a golyó. Magic kurama mögött van. Most előzi meg mindjárt. Zúgy, ennyi. Gyerekek, még Borgián is utolér, bazd. Nem hiszem. 14-ről indult. Nem hiszem. Meg Büntiük is van, Zoli. Ja tényleg. És meg Borginek. Nem áll, bazd meg. Are you alright? Melyik az? Engine off, engine Ja. off. Basszeg.